Misztikum lengi körül a Zsolnay márkanevet, ami mostanra már fogalommá vált. Hosszú története során mindig tudott a kora számára valami újat és meghatározót mutatni. A sikertörténet 1853-ban Zsolnay Vilmossal, a legnagyobb magyar fazekassal kezdődött. Számos technikai találmány kidolgozása fűződik a nevéhez. Kreatív alkotókészségének köszönheti megszületését a zsolnay porcelán, az eozin és a pirogránit. Zsolnay Vilmos a magyar kerámia művészet legjelentősebb mestere volt, aki világszerte hírnevet szerzett nem csak a gyárának, de hazájának is. Szellemisége a mai napig formát ölt termékeiben. Az 1878-as párizsi világkiállításon első helyezést ért el, más neves porcelángyártó cégeket maga mögé utasítva. Nem csak Pécs városnak és a különlegesen tehetséges Zsolnay családnak sorsával fonódik össze a gyáregyüttes története, hanem Magyarország történelmével is. A Zsolnay szellemisége, a művészet szeretete, fejlődés és megújulás igénye, a mindig jobbra, szebbre való törekvés, az időtálló értékteremtés. A Zsolnay olyan kézzel készített és festett termékeket állít elő, mely méltán egyik kiemelt képviselője a hungarikumoknak. A zsolnay kerámiák a világ jelentősebb múzeumainak, magángyűjteményeinek féltett kincsei, a nemzetközi kiállítások sikerdarabjai. Technológiája igen szerteágazó, de minden területen egyedi a maga nemében. A Zsolnay értékét főleg a termékbe fektetett élőmunka, a dolgozók magas szintű szakképzettsége, a szakma szeretete, a formázás és a festés manufakturális jellege adja. Ez a sokszínűség az egyik legnagyobb értéke a márkának, hogy több területen is olyat képes alkotni, amelyre sem külön, sem együtt nem képes egyetlen kerámiagyártó cég sem. A siker egyik meghatározó eleme a tradíció és az innováció komplex együttese. A Zsolnay a 21. században új virágkorát éli, a társadalmi, kulturális és szakmai jelentősége újra betölti a régmúltban megszerzett helyét, mert a Zsolnay egy olyan felbecsülhetetlen értéke Magyarországnak, amely megőrzésre, támogatásra és elismerésre méltó. Büszkék vagyunk a 19. századi hagyományainkra, a szecessziós korszak építészeti sajátosságaira. A Zsolnay márkaneve története során mindvégig az innováció és a kísérletező készség jellemzi. A Zsolnay név hallatán mindenki ugyanarra gondol. Mindenki szem előtt gyönyörű kézzel festett porcelánok, a szivárvány színeiben irizáló eozintárgyak és a hazánk leghíresebb épületeit díszítő szobrok és homlokzatdíszek jelennek meg, melyek semmivel össze nem téveszthetőek. Zsolnay jövőképének továbbiakban is része a kézműves kultúra jelentősége, a Zsolnayra jellemző tradicionális vonalak megőrzése, ugyanakkor fontos, hogy a kor piaci és társadalmi igényeinek is megfeleljen, mert szeretnénk megőrizni mindazt, ami eddig generációról generációra hagyományozódott. Hagyományos és modern készletek is megtalálhatóak a Zsolnay kínálatában. A készletkiegészítők nagy választéka lehetővé teszi a készletek egyedi ízlésvilágnak megfelelő kialakítását, folyamatos bővítését, variálhatóságát. A Zsolnay manufaktúra a hatalmas termékpalettájával, több mint 6500 termékformával, 4000 dekoráció mintával rendelkezik, és ennek szabad kombinációjából képes előállítani termékeket. Közel 40 kötetet tesz ki a több mint másfél évszázada kialakított forma és mintagyűjteménye. A több mint 160 éves múltú manufaktúra egyet jelent a magas minőségű, kézzel készített porcelánnal. A csoda a festőműhelyben történik. Amíg az alapmáztól a finom festett porcelán lesz, átlagosan 15 ember kezén megy keresztül a termék. A Zsolnay porcelán az egyedi máz- és festés technológiának köszönhetően egyedülálló a világon. A bőséges,
18 karátos arany és platina használata a közel- és távol-keleti királyok, szultánok körében is ismert. Zsolnay Vilmos az 1880-as években kifejlesztette a pirogránitot, mellyel az építészeti kerámia területén is különleges teljesítményt nyújtott. A máig titokként őrzött eozin technológia által születő, fémes csillogású, szivárvány színében irizáló termékek tették a zsolnay gyárat világhírűvé. Az eozint egyedül a Zsolnay gyár képes előállítani az egész világon. Gyönyörűbbnél gyönyörűbb darabok megalkotásában teljesedett ki olyan világhírű művészek által, mint Apáti Abt Sándor, Mak Lajos és Nikelszky Géza. A Zsolnay pirogránit üzeme kézi megmunkálással, manufakturális technológiával készíti a művészi színvonalú kerámia termékeket. Olyan híres alkotók vettek részt a gyár munkájában, mint Ripurónai József, Viktor Vasarely, Lechner Ödön és még sokan mások. A pirogránit kiváló minőségét és időtállóságát sok ezer épület bizonyítja, mint például a budapesti Mátyás templom, a Parlament vagy a Zsolnay kulturális negyed és a Zsolnay mauzóleum. Ezzel a technikával díszített épületek ellenállnak az idő múlásának, jelentős magán- és középületekben található egyedi pirogránit öltözék, melyeket a gyár a mai napig képes reprodukálni.